Vissza is jöttünk Edwin 808-ától, és megígértük, folytatjuk ugyanott. Majd én elmesélem ezt az egész történetet. Nem kell. Megnézzük videóban. Mi ez? Kivette a lúnak a buszát. Úgy látszik, Lút megfosztották pénztárcájától. És a Jeff Killer nem szerette Na, volna, hogy... hallgass el egy kicsit. Na, ide hallgass, Teli. Te kis Punk. Az mi? Hát Mi is? Punker. Péder. Na ide hallgass neki. Nem, a Péder az gay. Oda vágott a Hát te Randynek. szépet odavágott Randynek. És a később, és akkor úgy megrántotta a kezét, hogy kitörtem a kezét. Aztán meg egy gyereknek, a másik gyereknek kivágta az ínyét. Elvágta. Annak a kövérnek, Troynak, meg annak is odavágott úgy hasba ütötte, hogy kihányta az összes magát. Kihányta a reggelét. És Lou azt mondta, mit csinálsz öregem? Lou megcsodálkozik a hülyéje, hogy mitől lett ilyen erős az öccse. És azt mondja, Jeff, mit csináltál? Fene, a busz ide jött. És Nem. akkor, Nem, na végre itt a busz, azt hiszem. Gyorsan, Jeff, nem maradhatunk itt. és jött a buszsofőr, jött is. Mérgesen látta, hogy a gyerekeit megvette. És azt mondja, amikor lehet a suliba, azt mondta, Jeff, jó vagy? És Jeff azt mondta, én nem voltam jobban, mint máma. Máma a legjobb lakott van. Lou, sohasem voltam jobban. Úgy van. Amikor hazajöttek, na azt mondta, hogy... Na, csendet. Itt was wonderful, csodásan vagyok. Kérdeztem annak aztán, hogy ki volt. Aztán Következő másnap reggel jött egy rendőr. Jött egy pöcsfej. És megláttuk volna, mert meghalt a rendőrt, hogy verekedés történt tegnap 3 gyereket levert. Ja. És azt mondta, hogy a rendőr... Azt hiszte a rendőr, hogy a bátyája volt. És azt hitte, hogy a bátyája volt, mivel hogy azt hiszi Jeffből, hogy nem lenne elég erős, hogy egyszerre 3 gyerekkel állványon. És aztán mondta Lou, hogy állj! És aztán mondta Lou, hogy ő volt. És mert ő vertem meg azokat a punkerokat, mert ő. És a rendőr fogta a pisztolyt és kés lefelé. Kést le. Fiam, kés- csak dobd le ezt a kést. És felmert a kezét. Fiam, dobd csak le azt a kést. És mondta Jeff, hogy mondjad el, hogy én voltam. Igazából ő is volt. És mondta az anyja, hogy Jeff, hagyjad, jöjjön. Viszlát, barátom, mondta Lou. És nem találkoztak soha. Viszlát, öcsi. Szombaton volt, és azt mondta anyjuk, hogy gyere, Jeff, megyünk a partira. És azt mondta, gyere, Billynek a partija volt. A BC Billynek a partija volt. Na és akkor lement,
Nem szégyeled magad, lejáratod magad az egész világ előtt. És az összes gyerek azt itt Billy partján, az összes gyerek Vízi pisztoly. azt mondja, hey, játszani akarok. Ne gyerek, túl öreg vagyok. Kérlek. És kérte a szörnyű a kisgyerek. Rendben, játszottak Jeff velük. És úgy játszottak, hogy szöktek a gyerekek, és játszottak, hogy Jeff kilenben Nem látszik vízi pisztoly. Igen. És azt mondta, hogy milyen hang ez, amilyen olyan dob hangot hallott. És jöttek a skateboardosokat, akik megvertek egymást. A Troyt, Randit, meg a Royt, nem tudom. Azt mondta, szia Jeff, te nagy rossz rohadék. Emlékszettél napira? Úgy megrúgtad a segünket, de máma nem. És ráugrott a Randy ráugrott a Jeffre, rá akart ugrani. És úgy erősen akarta mögütni, hogy egyszer Jeff lerügte magáról. Na jó, látják ők is, hogy Nem lássák a videóban. És akkor mondta az a Ted volt a Jeff. jó van. Fogták pisztolyokat. Mondtam, hogy volt pisztolyok. A kövének volt egy revolver, a másiknak meg egy kolt. És megdobta a Jeff, megszúrt a Jeffet késsel. Úgy megütötte, hogy nagyon erősen megütötte a Jeffet. És elkezdett szaladni Jeff. Jó. És mondta nagyobbik. Kör segítség? Ez olyan megható, bazd. És akkor úgy Na jó. Ez rosszabb, mint a GMST-ben, a fagyes fél. És Nem, mondta, nem az a... Már, ez rosszabb, mint a GMST. Rosszabb, mint a GMST-nek a Malmö tüzője. igen. És akkor vissza is tértünk a Jeffről, nem az történetére. Randy fogta a whisky üveget, és rávágta Jeffnek az arcára. A fejére. Ez hipó. Hipót ráöntötte, vagy pálinkát, Olyasmi. és azt mondta, hogy Fáj. harcol, vagy halálra. Harcol. Simán csak halak. Azt mondta, hogy gyere Jeff, nézd rám. És akkor a következő részben, Na, a következő rész. Tudjátok meg, hogy mi történt a Jeffre. Habár mindjárt vége a videónak. Most, ha nem bárjátok, meg lehet, hogy el is fogjuk No, rágni. ezt még megmutatom. Amint végignéztük ezt fogjuk nézni, mert ez az, ami nekem legjobban tetszett. Hülye vagy. Az a legfososabb. Az abban van ilyen LBP2 Jeff Killer Movie Full HD. A legkorolabbat fogja nézni. Ja. És Szóval azt a beírjátok, hogy LBP Jeff Killer Movie Mivel a- Full HD. mivel a bajod? Úgy be fogtok fosni, hogy nem fogjátok tudni, hogy milyen horror lesz. Na, Szóval én azt ajánlom, hogy csak a Jeff szólnak a Foly... filmet. mindegy. Folytassuk! Nem! Következő részben folytassuk. Na, sziasztok! És Manix voltam, sziasztok! És itt volt velem Edwin 868. Cső! Én Manix voltam, Itt és meg ez Edwin. volt. Edwin. És ez volt A a mai- horror történetek Második Jeff the Killer Második második része. Manix voltam, A harmadik- és Edwin 868. Sziasztok!